Sütisári mostani víziója, kekszét díszíti a vízilova. Gyere, készítsünk el együtt Happy Hippo csokis kekszet. Ne felejtsd el lájkolni ezt a videót, és ne felejts el bekövetni itt is Instagramon is. A teljes receptet a sütisári.hu-n elérhetitek, itt ti is el tudjátok készíteni. Mutatom én, hogy hogyan készítem el. Egy tálba összekeverjük a száraz összetevőket. A vajat habosra keverjük a cukorral, utána hozzáadjuk a vaníliaaromát, a tojást és a száraz alapanyagokat. Összegyújjuk a tésztát, majd 1 órára a hűtőbe tesszük. Pici golyókat formálunk a tésztából, majd tepsire helyezzük őket. Tenyérünkkel lenyomkodjuk a kekszet tetejét. Sütőbe 180 fokon 10 perc alatt készesítjük. A kekszek közepére még melegen Kinder Happy Hippo csokoládét teszünk. Jó étvágyat hozzá!